Egész januárban folytatódnak itthon az oltási akciónapok. Minden csütörtökön, pénteken és szombaton regisztráció és időpontfoglalás nélkül is beoltanak mindenkit, aki kéri. Erről György István beszélt az M1-nek. Az államtitkár elmondta, a hónap első hetében végrehajtott oltási akció rendkívül sikeres volt, ugyanis három nap alatt több mint 135 ezer oltást adtak be, amelynek a kétharmada már a harmadik dózis volt. Rajzolással gyorsan telik az oltás utáni megfigyelés ideje Miskolcon. Ezek a kisgyerekek reggel kapták meg a koronavírus elleni vakcinát. A szülők regisztráció után továbbra is beoltathatják 5 és 11 év közötti gyermekeiket, akik közül sokan már a második oltásukat kapják meg a napokban. Közben a felnőttek oltása is zavartalanul folyik országszerte. Miskolcon naponta több száz embert oltanak be. Sokan már a harmadik vakcinát kérik, és megint egyre többen vannak, akik az első vagy a második dózisért jönnek. Beadtam az oltást, hogy ne legyen probléma, nem szeretnék kórházba kerülni, és ilyen súlyos állapotba kerülni. Az orvosok arra figyelmeztetnek, hogy a harmadik oltás felvétele legalább annyira fontos, mint az elsőjé. A harmadik emlékeztető oltás beadásával 90%-os védettséget nyújt számunkra, úgyhogy nagyon fontosnak tartom, hogy adassák be a lakosok a harmadik emlékeztető oltást, és hát természetesen az első oltás is fontos. Rövid várakozás után mindenki megkapja a védőoltást Békés Csaba legnagyobb oltópontján. Sokan az egyre gyorsabban terjedő Omikron variáns miatt döntöttek úgy, hogy kérik a vakcinát. A Békés megyei oltópontokon folyamatosan van szabad időpont, így aki jelentkezik, sokszor már aznap megkapja az ötféle vakcina egyikét. Arra kérek mindenkit, hogy vegye föl a védőoltást, akár előzetes időpontfoglalást követően, akár az oltási akciónapok keretében, hiszen azt látjuk továbbra is, hogy legnagyobb veszélyben az oltatlanok vannak, intézményünkben is jóval nagyobb számban kerülnek be, és sokkal súlyosabb tünetekkel azok, akik nincsenek beoltva. A harmadik rendkívül fontos most itt az Omikron hullámában. A harmadik oltás 10-20-szorosára emeli a védettség szintjét, és már 3-4 nap alatt megfelelő immunválaszt vált ki a legújabb variánssal szemben is. Erről Kacskovics Imre beszélt az M1-en. Az immunológus hangsúlyozta, a vírus mutálódik, ezért továbbra is a vakcina felvétele az egyetlen megoldás ellene. Sokkal ragályosabb ez a Omikron, mint a korábbiak voltak, és lehet, hogy egy-egy ember esetén, vagy akár nagy tömegben valamivel kevésbé súlyos tüneteket okoz, de sajnos attól tartok, hogy a sokkal nagyobb esetszám kapcsán legalább annyi betegünk lesz, súlyos betegünk, mint a negyedik hullámban. Tehát én mindenképpen arra intenék mindenkit, hogy ne a nyári immunitásban bízzunk per most, hanem a védőoltásokban. Már 6.295.000-en kapták meg a vakcinát itthon. Közülük több mint 6.033.000-en a második, és 3.292.000-en pedig már a harmadik oltásukat is felvették. Közben egy nap alatt csak nem 3400 új fertőzöttet igazoltak, és 69-en vesztették életüket a szövődményekben. Több mint 2900 koronavírusos beteget ápolnak kórházban, akik közül 247-en vannak lélegeztetőgépen. A járványt csak a védőoltásokkal lehet megállítani, ezért a kormány már több oltási akcióhetet és akciónapot is tartott, amelyek jelentősen növelték az átoltottságot. Nagyon is indokolt, hogy tovább folytassuk ezeket az akciónapokat. Az oltási akciók januárban is folytatódnak, minden hét második felében és szombaton egész nap a kórházakban, a szakrendelőkben és a házi orvosoknál is fel lehet venni az oltást. Erről György István államtitkár beszélt az M1-nek. Egész január hónap folyamán a hét második felében, csütörtök délután, péntek délután és szombati napokon tartjuk ezeket az akcióoltási napokat, amikor a központi oltóhelyekre, amely 101 kórházat és 115 szakrendelőt jelent, előzetes időpontfoglalás nélkül és helyszíni regisztrációval vehetnek részt a központi oltóhelyeken az oltakozók, és emellett a házi orvosok is oltanak. A január első hetében végrehajtott oltási akciót sikeresnek értékelte György István, ugyanis három nap alatt több mint 135 ezer oltást adtak be, amelyek kétharmada harmadik dózis volt.